Sziasztok! Most nagyon régen nem volt videó. Tudom, 6 hónapja, mert ki voltam egy kicsit fáradva, és nem tudom, hogy miért voltam fáradt ennyire, meg ma volt meccsem fociról. Igen. Most egy kicsit fáj a lábam, de most már fognak jönni a videók. 6 hónap óta nem posztoltam, ugyebár. De most Roblox-szal fogunk kezdeni. Tehát lépjünk is be a Toilet Tower Defense-be. Mert nem találom, hogy hol az egész. Így. Otthon lépjünk be. És aki akar, az bejoinolhat. Végre amúgy visszatértem. Ez nekem nagyon jó esik. Ki voltam amúgy bannolva, ezt felejtett elmondani. És nem tudtam bejelentkezni. Az a baj. Hát igen. Na. Sokáig nem fog tartani, csak megmutatom az akkontom. Meg hát, hogy bár várunk az epizód 65-ös bizére. Nem vagyok azokat. Kákiberá. Aki akar, ezt bejoinolhat. Itt vagyok már. És akkor megmutatom az akkontom. Aki akar, az befrendelhet. Igaz, max friendel van, de majd visszafrendelem őt. I'm good if you want to train. Yes. Igen. Én angolra vagyok rászokva. 194 Robuxom lenne, ha nem kötöttem volna el. Ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Na, sziasztok!